átadták a Gyöngyösváros kultúrájáért elismeréseket. Nyílt napot tartottak a Gyöngyösi kampuszon. Idén először lehet korcsolyázni a Sástó jegén. Köszöntöm Önöket, jó estét kívánok! Átadták a Gyöngyösváros kultúrájáért díjakat a Magyar Kultúra Napján. A kitüntetést minden évben olyan személyeknek adományozzák, akik munkájuk során kimagasló eredményeket értek el Gyöngyösön és a város határain túl egyaránt. Idén Begovné Kassa Ágnes, a Gyöngyösi Vahot Sándor Városi Könyvtár gyermekkönyvtárának vezetője, illetve Bojki József Fuvola művész, zenepedagógus és karnagy vehette át. Gyöngyösváros képviselőtestülete ebben az évben is a Magyar Kultúra Napján adományozta a helyi kulturális és művészeti élet legkiválóbb alakjainak a Gyöngyösváros kultúrájáért díjat. Begovné Kassa Ágnes általános iskolai énektanárként kezdte, később azonban a könyvtárosi pályát választotta, ahol már 34 éve tevékenykedik. Pályafutása során számos diáknak szerzett örömet az általa szervezett rendezvényekkel. Nagyon megtisztelő számomra ez a díj. 34 éve vagyok könyvtáros, olyan sok gyermek járt már nálam, hogy akiket fiatalon megismertem, azok már a gyerekeiket hozzák beíratni a könyvtárba. 34 év alatt rengeteg programot szerveztem, nem csak jó könyveket adtam a gyerekek kezébe, érdekes, értékes olvasmányokat, hanem iparkodtam olyan rendezvényeket és foglalkozásokat is csinálni, ahol nagyon jól érzik magukat a gyerekek, és szívesen jönnek hozzánk. Bojki József Fuvola művész, zenetanár és nyugalmazott karnagy, a Páczai János Zeneiskola oktatójaként, majd igazgatójaként dolgozott több évtizeden át. Az Amit a zenéről tudni kell előadás sorozata nagy sikert aratott Gyöngyösön. Sikereinek titka a gyerekek és a zene szeretete volt. Nagyon nagy megtiszteltetés, nagyon-nagyon sokat dolgoztam tanárként is, meg sok minden más zenei területen, de soha nem az elismerését csináltam, hanem szeretetből, mert abban a kis bevezetőben, amit fogok mondani, egyszer megkérdezte tőlem az egyesületünk elnök, hogy neked mit jelent a zene, az életemet, ennyi. A rendezvény azért is volt különleges, mert egyúttal a Kecskeméti Rajzfilm Stúdió magyar népmese sorozatát bemutató kiállítás megnyitója is volt. Jövő ilyenkor januárban pedig a Gyöngyösváros kultúrájáért díjat hasonlóan kiváló művészek vehetik majd át. Nyílt napot tartott az Eszterházy Károly Egyetem Gyöngyösi Károly Róbert kampusza. Az eseményen a legfontosabb információk mellett intézményi szolgáltatásokkal és a szakokkal kapcsolatos kérdésekre is választ kaphattak a látogatók. A nyílt nap alkalmával az intézmény jelenlegi hallgatója Gyurta Dániel olimpikon tartott előadást. Pontszámítások, tippek és határidők. Ilyen és ehhez hasonló fontos információkat tudhattak meg azok, akik ellátogattak az Eszterházy Károly Egyetem Gyöngyösi Károly Róbert Campus nyílt napjára. Az eseményen minden fontos kérdésre választ kaphatott az, aki szeptembertől a felsőoktatásba szeretne tanulni, és azt is megtudhatta, melyek a legfontosabb változások. A jelenlegi jogszabály szerint az utolsó alkalom, az utolsó felvételi eljárás, amikor eddig hagyományos rendben lehet jelentkezni. Már készülünk a jövőre természetesen, érettségi felkészítő tanfolyamokat szervezünk idén is. A jelentkezés már lezárult, matematikából, informatikából, nyelvekből óriási érdeklődés van, de főleg az első két tartályból. A nyílt nap sztár vendége, egyben az intézmény jelenlegi hallgatója is Gyurta Dániel volt. Az egykori olimpikon az előadásában az itt töltött évek tapasztalatait és emlékeit osztotta meg a jövendőbeli hallgatókkal. Nagyon jó érzéssel gondolok vissza azokra az évekre, amit itt töltöttem Gyöngyösön. Még akkor is, hogyha ez nem egy mindennapi tanulói jogviszont jelentett az én esetemben, hiszen nekem a sport és azok az utazások azért azok, amik alapvetően meghatározták az életemet, de nyilvánvalóan azok a vizsgák, azok az előadások és az záróvizsga, amit ugye itt töltöttem Gyöngyösön és itt végeztem el, az mindenképpen közel áll a szívemhez. A nyílt napon bemutatták a szeptemberben induló új szakot, a programtervező informatikát, de a látogatók minden szakra betekintést kaphattak. A kereskedelem és marketing, ami érdekel. Miért pont az? Hát megtetszett, és így logisztika azon belül is. Gazdálkodás és menedzsment, illetve pénzügyi számvitel. Igen, és miért pont az? Hát úgy gondolom, hogy piacképes diplomát fogunk szerezni. A nyílt nap végén a kampusz, majd a diákhotelt lehetett megtekinteni.
A téli közlekedés veszélyeiről adott tájékoztatást Kékestetőn a Heves megyei rendőrkapitányság szóvivője és a megyei vezető mentőtiszt. A szakemberek arról beszéltek, hogyan kerülhetők el a balesetek, illetve ha már megtörtént a baj, mi is a teendő. Kihűlés, síbaleset és járműelakadás. Csak néhány példa arra, amire szeretnék felhívni a figyelmet a Heves megyei rendőr, főkapitányság és a mentősök munkatársai, amivel nap mint nap találkoznak a téli időszakban. Felhívjuk a gépjárművezetők figyelmét, hogy megfelelő műszaki állapotú járművel induljanak útnak, ugye adott esetben ugye ide Kékestetőre is. Természetesen a téli gumi használatát ugye bizonyosan mondanunk sem kell, de természetesen a hóláncnak a jelenlétés nagyon fontos az autóban. Szintén fontos, hogy megfelelő méretű legyen egyébként a járműben, és hogyha szükség arra, akkor azt fel is tudja nyilvánvalóan szerelni a gépjárművezető. A túrázás és a téli sportok nagy veszélyt jelentenek, hiszen egy-egy megcsúszás, esés akár komoly sérüléssel is járhat. Ha véletlenül valaki balesetet szenved, akár túrázás közben, akár más egyéb helyen, az érintett testrészt védjük ugyanúgy a kiülés ellen, és soha ne induljunk el egyedül túrázni. Mindig legyen egy segítség, aki adott esetben a bajba kerülnénk, akkor el tud menni, és a megfelelő szinten segítséget tud hozni. A rendőrfőkapitányság munkatársai arra is felszeretnék hívni az autósok figyelmét, hogy a kékestetői utakon útlezárást is alkalmaznak csúcsidőszakokban. Ezeket a korlátozásokat az esetben szoktuk bevezetni, mikor a Kékestetőn található parkolók megtelnek, és olyan mértékben tudjuk csak a gépkocsival érkező, illetve busszal érkező személyeket felengedni ide a kékestetői parkolóba, amikor örülnek a parkolók. A szakemberek vasárnap várnak mintek itt a Kékestetőn, ahol egy tesztkitöltés követően baleset megelőzési ajándékokat is nyerhetnek. Az idei télen most először lehet korcsolyázni Sáston. Ez annak köszönhető, hogy a nappali maximum hőmérséklet folyamatosan 0 fok alatti. A turisztikai központ dolgozói megtisztították a jég felületét, így már most várják a Sástóra érkezőket korcsolyázni. Két hete még tilos volt a Sástó jegére lépni. A téli fagyos időjárásnak köszönhetően a tegnapi nap folyamán elérte a biztonságos jégvastagságot, így lehetőség nyílik a korcsolyázásra. Próbafúrással ellenőrzik a jeget Sástón. Ahogyan a képen is mutatják, elérte a több mint 16 cm, így a turisztikai központ dolgozói megkezdték a felület tisztítását. Mindig jelezni fogjuk, hogy meddig lehet a jég megközelíteni a tavat, hisz 14 centi alatt sajnos már nem lehet a tó jegére rálépni. Arra a kérdésre, hogy várunk-e csoportokat, igen, jelen pillanatban is itt van a Gyöngyös-Solymosi általános iskola tanulója. A tanulók élvezik a téli sportokat, most is éppen síléccel a lábukon gyakoroltak a tavon. Most sífutunk, és hát nagyon szeretem, mert jó, meg gyors is, és én szeretem a telet is, meg a havat. A gyerekek szeretnének a hétvégén is feljönni családjukkal korcsolyázni. Szeretnék feljönni a családommal korizni, de hát el vagyunk foglalva, és nagyon szeretem ezt a sportágat. Éjszaka is jégre lehet lépni, de mindenképp ellenőrzött körülmények között és fokozott óvatossággal menjenek a befagyott élővízre. A legfontosabb pedig az, hogyha jégre merészkedünk, semmiképp ne egyedül tegyük. Új mozivásznakat szereltek fel a gyöngyösi Cinema Bridge moziban. A több milliós beruházás munkálatainak ideje alatt csökkentett előadásszámmal várták a nézőket. Holnaptól azonban a megszokott rendben zajlanak a vetítések. Cserélik a régi mozivásznat a Cinema Bridge mozi kis termében. Több mint 10 év után ennek is eljött az ideje. Szükségessé vált a minőségi javulás. Szögezte le Rostás Ákos ügyvezető. Az új vásznak felszerelése a Cinema Bridge-ben nagyfokú minőségjavulást fog eredményezni. A régi mozivásznak már 12-13 évesek voltak, kicsit sárgulnak, szürkülnek, porosodnak. Az új vászonnal viszont azt fogjuk elérni, hogy a vetítési méret nőni fog mind a két teremben, illetve a kép minősége, a fényerő pedig növekszik, javul. Ez különösen a 3D-s vetítéseknél lesz majd észrevehető. Igyekeztek a vászoncseréket zökenőmentesen végrehajtani, így csupán néhány film maradt el. A munkák alatt be kell fejezni, a termeket ki kell takarítani, és utána várjuk újra a nézőket.
Anyagi értelemben pedig a kulturális koncepcióban vázolt 1 millió 700 ezer forintból valósul meg a kisterem vászoncseréje. Ezt a képviselőtestület és az önkormányzat döntése alapján kaptuk. Holnaptól tehát a megszokott előadás számmal és megújult vásznakkal várják a nézőket a Gyöngyösi Cinema Bridge-ben. A tervek szerint egy hónap múlva a hangminőség is javul majd, ugyanis 7.1-es hangrendszert építenek ki a moziban, tette hozzá az ügyvezető. A férfi utánpótlás röplabda bajnokság csoportmérkőzéseit tekintve a zárófordulót Gyöngyösön rendezték. A hazai csapat jól kezdte az első mérkőzésen a Kazincz Barcik ellen, magabiztos 3-0 arányú győzelemmel nyitottak Soltész Gábor tanítványai. Kazincz barcikai csapatnak az utánpótlás csapata ellen játszottunk, és szerencsésen, illetve nem is szerencsésen, hanem jobb játékkal 3-0-ra könnyedén le tudtuk őket állistenek győzni. Hát azért 3-0 sokat elárul, mennyire számítottál erre, hiszen azért a Kazincz Barcika nagyon híres utánpótlásról is. Igen, a Barcikának több utánpótlás csapata van, tehát ez a gyengébb utánpótlás csapata, ez hozzátartozik ugyebár a történethez. Igazából ez kötelező volt, tehát ezt a fiúknak 3-0-ra be kellett húzni ezt a meccset. A bajnokság folytatásával kapcsolatosan az edző elmondta, reméli, hogy a csoportból továbbjutó helyen lesz még lehetőség az újabb megmérettetésre. Ez egy országos U19-es serdülő bajnokság tulajdonképpen, ahol ilyen torna rendszerrel, torna jelleggel vannak megszervezve a mérkőzések. Egy nap hány meccs van? Egy nap két meccset játszik minden csapat. Kivel játszottak akkor ma még, és mennyire van esélye győzelemre? A Veszprém ellen fogunk még játszani, ma délután 14:30-tól. És igazából papíron hozzunk el azt a mérkőzést is, értelemszerűen ezzel leszünk, és remélem össze is fog jönni. A fiúknak a Kazincz Barcika legyőzése után a Veszprém elleni mérkőzésen az előző 3-0 arányú győzelmet sikerült lemásolni. A csoportmérkőzéseket illetően befejeződtek a küzdelmek. Ezt követően a rájátszás mérkőzései és a helyosztók következnek. A gyöngyösi röplabdása fiataljai jó pozícióban a második helyen zárták a bajnokság ezen szakaszát. Egyszerűsíti a földhivatali ügyintézést a kormány. A jövőben online is elérhetők lesznek a hivatal szolgáltatásai, mondta Tuzson Bence közszolgálatért felelős államtitkár. A kormány olyan döntéseket szeretne hozni, amelyekkel csökkenteni lehet az állampolgárok elintézendő ügyeinek számát, miközben emelkedik az ügyintézés színvonala. A kormányablakokat tavaly több mint 14,5 milliószor keresték fel, 13,5 millió ügyen, míg az átlagos ügyintézési idő kicsit több mint 8 perc, a várakozási idő pedig mintegy 15 perc volt. Elkészült a pénzügyminisztérium munkaügyi főosztályának jelentése, amelyet 13.316 munkáltató vizsgálata alapján készítettek. A tavaly január és szeptember között végzett vizsgálatok egyik eredménye, hogy az ellenőrzött munkáltatók 70%-ánál, illetve a több mint 54 ezer megkérdezett munkavállaló 68%-ánál találtak munkaügyi szabálytalanságot. Kiderült az is, hogy más ágazathoz hasonlóan a mezőgazdaságban is csökkent a fekete foglalkoztatás aránya. Az aktuális végén pedig híreink még egyszer röviden. Átadták a Gyöngyösváros kultúrájáért elismeréseket. Nyílt napot tartottak a gyöngyösi kampuszon. Idén először lehet korcsolyázni a sástójegén. Köszönöm, hogy velünk tartottak, viszontlátásra!